vezetőjétől. A Brandport.hu bulvárportál úgy tudja, a visszaélésről a megyei kerületi választási bizottság elnökét levélben értesítették. A levélíró nem csak a saját nevét és címét adta meg, hanem az eladójét is, akinek az elemzés Máté Mihály 2.300.000 forintot fizetett az 1000 darab kopogtató céduláért. A megyei választási iroda illetékese megerősítette, hogy kaptak ilyen tartalmalevelet, amelyet továbbítottak az országos rendőrfőkapitánysághoz. Utolért az igazságszolgáltatás a 2006-os véres tömegoszlatásért felelős egyik rohamoztak parancsnokát. Vágó László nyugalmazott alezredest hivatalos eljárásban elkövetett bántalmazás és védekezésre képtelen személyek szemben elkövetett súlyos testi sértés gyanújával hallgatta ki a budapesti nyomozóügyészség az Index értesülése szerint. A nyomozóhatóság tanúvallomással tudja igazolni, hogy a volt rendőrtiszt törte az ujját az egyik megbilincselt kezű tüntetőnek. A túlkapás elkövetésével eredetileg Vágó László egyik beosztottját vádolták meg, akit első fokon el is ítélt a bíróság. A férfi fellebbezett és közben terhelővallomást tett Vágóra. A nyomozóügyészség az évek során felmutatott egy olyan tanút, akinek Vágó bevallotta, hogy valóban ő törte el az áttelmet tüntető ujját. Vágó László, akit a véres tömegosztatás után előléptetett a gyurcsánykormány, fogadja bűnösségét. A Diagon Kft. Alkalmatlan termékét próbálgatta betegeken a fővárosi Vajcsi kórház a H1N1 vírus kimutatására, írja a Magyar Nemzet. Az intézmény idén január elején a próba után referenciaigazolást bocsátott ki a Gyurcsány Ferenc üzleti társaságához tartozó Kernyi József érdekeltségének tartozó cégtesztjéről. Tette ezt annak ellenére, hogy a lap szerint a referenciaigazolást csak az Országos Epidemiológiai Intézet adhatott volna ki. A Magyar Nemzet jogi szakértői szerint a Vajcsi Kórház a Diagon Kft. Tesztjének használatával sérthette a betegek